Sziasztok! A mai videóban Magyarországra fogunk ellátogatni. Természetesen egy videótartalmat most is találtok. Kaptam egy csodálatos fuvart, ezen biztos, hogy jó páran kitépnék a hajukat. Ezt a melót pénteken kaptam meg, és ha hiszed, ha nem, Budapestig, tehát Dornbirntól Budapestig szerdai az utolsó lerakó. Tegye fel a kezét, aki most kitépné a haját. Én nem ez vagyok. Először én is nyeltem egy nagyot, de úgy vagyok vele, most figyelj, nem tudok vele mit csinálni. Augusztus van, a cégek leállnak, a kamiont pedig sajnos muszáj hazavinni Magyarországra. Megvan az, hogy egy kilométeren belül haza kell vinni. Eljött az a kilométer, meg nekem is letelt, most azért kim vagyok 5 hete. Haza kell menni. Egyébként ugye kis busszal mennék haza. Na de nézzük a mai munkát. Tehát először is el kell menjünk a Rosenheimba, van egy lerakó 7 fő. Traunstein 7 fő, és akkor egy Passau melletti lerakó. Tehát ez lenne Deutschland. Pillanatokat leszórjuk. Hát és akkor jöjjön a három csodálatos magyar fuvar. Méghozzá, és az első lesz kérlek szépen, azt mondja, hogy Győr. Na most itt gondolkoztam azon, hogy elmenjünk egy Győrig, de szerintem nem. Én szerintem maradok az osztrák oldalon. Ennek az az oka, hogy Magyarországot én ilyen szempontból nem ismerem, illetve az autóra elég szépen rá van vésve, hogy kik vagyunk. A másik lenne Biatorbágy, ez ugye valószínűleg ott a Scania környékén, és akkor ezzel fogunk cumikázni. Ezt ugye lássuk be, idáig szerintem délig simán leborítanánk, mint a húzat. És kaptunk egy csömör, állítólag eléggé szépen dicsérik ezt a céget, rossz irányba. Higinet Kft. Na, hozzátok megyek. Úgyhogy kedden délbe volt az, és szerda déli a termin. De hát a termin, ja, hogy még kicsit hergeljem az idegeket. 4 paletta miért fogunk ott állni 24 órát, de hát ilyen az a termin, ugye? Amikor arról beszélünk, hogy a régi világ jobb volt, akkor az erre értik nagyon sokan, ez a hülye termin. Termin, mindenhol termin kell, nekünk pedig nyugalom kell, így akkor azt fogjuk csinálni, hogy legfeljebb elmegyünk Budapestre, aztán, hogy tudom én, sétálunk. Hát most mit tudsz csinálni, haza nem fog menni Nyíregyházára addig, úgyhogy ha van kedved, akkor tarts velem. Reggel 6 óra van, rögtön megérkezek az ipari parkomba, ahol fogom tölteni a hétvégét. Az autópályák főleg ilyenkor nyáron valami eszméletlenül tömöttek, iszonyat sok a turista, úgyhogy nekem eszembe nem jutna megállni ilyenkor parkolóba, egyébként se, de ilyenkor végképp nem, mert mindenhol személyautósok, ugye augusztus van, rengetegen mennek haza, szóval katasztrófa. Nézzük meg inkább, milyen az ipari park. Van. Hát szóval egy ilyen szép helyen töltöm így a hétvégét, és akkor itt állnak mások is, de ez így teljesen kellemes. Ide a benzinkút 500 méterre van, úgyhogy ide ledobom a szekeret, úgy látom, áll itt egy román srác. Hát szerintem mögé ide is parkolok.
Meg volt a bevásárlás, illetve hunytam 4 óra hosszát, most már dél van, és elmegyek szaladgálni. Oda elszaladok az erdőbe, hát megint egy ilyen óra testmozgás. A vihar az hamarosan megérkezik, itt van már az előszele, nem baj, tök jó lesz esőben futni, bárcsak szakadna az eső. Azt kívánom, hogy elmegyek itt végig hátul, és akkor be oda az erdőbe. Ez a WC-t, erre igyekszek nektek mindig majd válaszokat adni. Ott az a kék, ott egy Toy WC. Annak az épületnek a másik végében szintén van egy Toy WC, és akkor 150 méterre még ott a benzinkút is. Jó, tehát ennyit a WC-ről, és akkor ott vannak még a bevásárló központok is, van itt Lidl, Edeka, és így tovább. Jó, úgyhogy akkor mehetünk az erdőbe futkorászni. Nézzük az első lerakónkat, tehát itt vagyunk München előtt, és akkor az A8-ason végigjövünk ki a B15-ösre. Tehát én annyit szoktam mindig megnézni, hogy van-e benne bármiféle bonyolultság, a navigáció tévede. Itt ugye látszik, hogy ez valószínűleg nem egy ipari park, ugye az ipari parkot ilyen szürkével jelöli, de ebbe nagyobb bonyolultság nincs. Jó, itt van egy megforduló benne, úgyhogy ebben nagyot hibázni én úgy gondolom, hogy nem tudunk, két irányból is be lehet jönni, de szerintem ez így nekünk tökéletes, mehetünk. Fontos, hogy a szemetet ugye nem hagytuk ott az ipari parkban, nem dobom bele cégeknek a kukájába, hanem kihozom az első parkolóba, és ott fogom kidobni, egyébként fent van a pótkocsin. Ha esetleg zárva lenne, akkor pedig a pótkocsi és a traktor közé szoktam felakasztani, vagy a spanifer tartóba betenni. Egyébként is mit keresnek egyébként a parkolóban? Ezek a tolvajok, a könnyen eladható, mozdítható motyó. Tehát keresik igazából a pancserokat. Tudod, nem volt hely az őrzőtbe, ezért beálltam ide. Hopp, egy tévérakomány, egy kis cigaretta, alkohol. De figyelj, volt olyan, amikor a kollégám vitt Red Bullt. Felvágták, levett egy tálca Red Bullt, érted? Tehát ilyen kicsinyes dolgok ezek, és olyan, mint az 5-ös lottó. Lottózol, egyszer talán bejön. És kifogsz egy pancsert, és akkor leveszel róla valamit, és most úristen, most 1 millió forinttal többed van. Nagyon szeretem egyébként a filmekbe, illetve a dokumentumfilmekbe az ilyen börtönös történeteket, hogy miért tették az emberek. Hát valószínűleg sérültek, vagy hirtelen felindulásból, de akkor olyat látok, ezeket a drogos történeteket. Ugye, hogy kimegy az ember, haza kell hozni egy táskát, Kolumbiából vagy akárhonnan, és akkor elkapják. Tehát, jó, tudom, kívülről olyan egyszerűbb az egész, mert tudom, mert jól keresünk, de basszus, 1 millió forintért. Hát ne hülyeskedjél már, hát 1 millió forint. Hát olyan kis összegről beszélünk, hogy egyszerűen nem tudok rá mit mondani. És ezért valaki az életét kockáztatja. Hát nem tudom. Nekem ez valahogy kínai is volt mindig. Én a pénzre úgy tekintettem, hogy neked nyugat-európaiként megadatott az a lehetőség, hogy keres. Tehát ezáltal a pénz az egyik legegyszerűbb dolog a világon, mert mindig tudsz bőle keresni. Legalábbis itt Nyugat-Európában. Igaz? Hát kimész Angliába vagy Németországba, azt szartig keresed magad. Ha persze értesz valamihez, tanultál, vagy egyszerűen csak kitartó vagy a munkádból. Lássuk, egy kamionosnak nem kell hozzá túlzottan nagy agyi tudást itt bemutatni, és azért megfizetik. Úgyhogy fiatalok, akik ugye nézik és azon töprengenek, hogy hogyan kéne pénzt csinálni, menj el dolgozni. Hát ezt tudom neked javasolni. Egykor, amikor én is kicsit agyatlanabb voltam, ahelyett, hogy az okosságon járt volna az agyam, azon gondolkoztam, hogyan lehet a leggyorsabban meggazdagodni. Szerintem nagyon sok ember így van ezzel, hogy szeretne meggazdagodni. Mit érnél el vele, hogy gazdag lennél? Feltetted magadba a kérdést? Értéktelen ember lennél, több mint valószínű. Nők, sportkocsik,
bum, elfogyott a pénz. És most hogyan tovább, felakasztod magad? Tehát nem a pénz boldogítja igazából az embert, erre nagyon rá fogsz jönni, hanem az odáig megtett út, míg te azt elérted, és fel tudod mutatni azt, hogy igen, én sikeres ember vagyok, vagy rájöttem valamire, feltaláltam valamit, vagy kitaláltam egy rendszert, és ez működőképes. Az, hogy az öletbe ulik a pénz, hát figyelj, ha azt hülye ember kapja meg, akkor annak se eleje, se vége. Én legalábbis így gondolom. Kicsit lehet, hogy előrébb megyünk. Hát szokott lenni egy ilyen érzékelő, és nehogy itt azt érzékelje, hogy itt nem áll senki. Amúgy 700 méter múlva megérkezünk a céghez. Szóval én nagyon szeretem azt, amikor visszanézek az életemre, és igen, a honnan hova, tehát én nem felejtem el. Azokat a perceket, igen, én is voltam rohadtul csóró, bár én teszem hozzá, az inkább az én hibám volt, mint sem annyira az élet körülményeim nekem ezt adták volna. Például, hát igen, elpókereztem a pénzemet. És tudod, tök szégyen volt, hogy az ember azért, még akkor is, ha szarul keresett kamionosként, jól keresett, ugye a többiekhez képest, és úgy kellett számolgatni pontosan, hogy milyen ételt tudok megvenni, és amikor kimondta a pénztársakat, pontosan annyit adtam oda neki, itt van egy kis tóc, apró, tessék, ennyi pénzem van. Tehát tiszta szégyen. Hát a beteg ember ugye az ilyen. És nagyon nem bánom, hogy meg volt önmagammal az elbeszélgetés. Sokat tud segíteni. Már ha szembe tudsz magaddal nézni, nem mindenki mer szembenézni önmagával. Saját hibáit kevesen merik elismerni. Na és akkor itt ebből a körpörgőből bemegyünk. És mivel ránéztem műholdas képen, hogy lehet-e itt parkolni, és úgy ítéltem meg, hogy nem igazán, hiszen vannak ilyen beállók, de csak személyautóknak, tehát 2 személyautó fér el, ezért én nem jöttem ide. De szerintem jobban is jártam, mert az nagyon király volt a másik ipari park, és itt kell bemenni. Aha. Hát ezek a beállók kisebbek, mint a műhold képen gondoltam volna, vagy láttam. Ezekre a sávokra itt nagyon figyeljél, mert gyalogos, biciklis azért meg tud lepni. Bár ideként egyébként kultúráltabbak, ezt elárulom nektek. Tehát odahaza, ha nem bicikliztél még, akkor kedves biciklisek. Elmondom nektek, hogy valami kegyetlen rossz, amikor tényleg nem száll le valaki a zebráról, és egyszer csak úgy teker, és jön a zebra, és úgy gondolja, hogy ott van előtted. Hát emberre, csezd már meg az jó édest. Hát, és hogy gondoltad, hogy én ezt észre fogom venni? Tehát, hogy a zebra előtt meg kell állni, le kell szállni. Én csak akkor nem szállok le, amikor tényleg belátható helyen vagyok, és látom, hogy ott bizony nem fog jönni személyautós, és az utolsó céget figyeltem én ki, hogy az lesz a miénk. Ha jól gondolom. Van egy megpördítő. Hát tehát nem tudtam volna sehol beállni. Így van. Ez a miénk. Na és most légy okos. Tehát azt mondja, hogy rámpa. Van rámpa? Hát nem nekünk. Figyelj! Szerintem megállok egyelőre így. Így vagy ott? Hát az jó kérdés. Hát van rámpa. Egy. Csak ugye az a probléma, hogy akkor a másik irányba kellene bejönni. Na jó, figyelj! Azért nem megyek bele ebbe az évbe, mert innen még vissza tudok így tolni. És akkor megkérdezem, hogy gondolják ezt a lepakolást, hogy kézzel leszedjük, vagy mi legyen. Oké, úgyhogy megjöttünk. Dobom le az árut. Rendben, jól gondoltam én, tehát be kell állni oda hátra. Meglátjuk, hogy mennyire lesz ez bonyolult, vagy nem bonyolult. Kinyitottam a hátsó ajtót, és én így gondolom, hogy innen támadok. Hát... nem tudom. Akkor minek csinálod? Nem tudom. Azt sem tudom. Ó, ember, meg sziklák vannak. Kireptettem közben nektek a drónt. Hát ilyen helyeken, ha tudom, akkor megteszem. Most
most az kellene, hogy valahogy viszont fel kell menni a patkára. Amikor egyenesbe hoztuk, az a rámpa az nem. Még egy picit húzni kell rajta. Ezzel nem húzunk, nem bír felmenni. Hát aznak számítósnak ide be kell egy pont, hogy gyere. Igen, barátom, én el fogok én itt szórakozni. Igen, nem fog menni. Menjél már másik irányból. Látom, végignézheted, ha gondolod. És a személyútosan akadtam fent, hogy minek akar erre jönni. Elkodunk a patkán. Kiderült a titok, mit szeretett volna a személyautós. Jó, szépen ráengedjük. És megjöttünk. Nézzük a következő lerakunkat. Tehát nagyon egyszerűen beadjuk a Navinak, ami egyébként sokkal gyorsabb már, mint az előző volt. Ugye ez már egy 6250 Professional. Én úgy szoktam beadni neki, hogy a körzetszámot, ezzel elkerülöd az, hogy belefutsz egy hasonló városnévbe, mert ugye mondjuk Németországban is több olyan város van, ami megtalálható több helyen, és akkor kell nekünk egy utcanév, az pedig a Mühlweisen, mindjárt kiadja. Jó, tehát itt van ez a Mühlweisen, körzetszám megegyezik, rendben, illetve adunk neki egy utca és egy házszámot, és meg is vagyunk. Be tudod ugye állítani még az, hogy itt még pluszba a teherautó méreteit. Elvileg 50 km van, ha nem csal az emlékezetem. 55 km. Ismételten ránézünk, hogy visz ki, ott ahol bejöttünk, tökéletes végig az autópályán. És itt úgy látom, ebben megint nincs bonyolultság, tehát szépen elkülöníti az, hogy ipari parkon belül vagyunk, úgyhogy ezzel nagy probléma, úgy gondolom nem lehet. Akkor mehetünk. Figyelj, 8:37 van, és lényegében mindjárt végzünk a harmadik, és a mai nappal. A harmadikra az viszont 150 km szigorú Bundes lesz. Ezt még kitaláljuk, hogy fogunk ott átcsapkodni, ezt mindjárt megnézzük a navigáción. Hogy elmegyünk gyógyszertárba, elmegyünk edzeni. Tehát ezt a 3 napot ilyenkor pozitívan. Mit látsz meg benne? Ne az, hogy verd szét a kormányt, hogy jaj, messze erdai, és akkor előrébb leszel? Nem. Szia! Hungarisa. Hanem akkor élvezd ki, akkor legyen ez egy kirándulós hét. Fogd meg, ma élvezd ki, nézzünk egy ilyen, például egy ilyen helyen tök jó lenne futni, nem? Tök fasza. Például, miért nem megyünk el futni? Ez egy jó kérdés. Akkor utána menjünk el shoppingolni, és akkor szépen haladjunk előre, csináljunk felvételeket, drónozgassunk. Ennyi. Holnapi nap az egy kicsit már izmosabb, az, hogy én mondjuk Bécstől le kell menjek Budapestig, nagyon bele nem fogok szakadni, de figyelj! Elvileg el kell menjek a bicikliért, találkozok egy sráccal, hoz nekem egy biciklit. Oké, akkor teszteljük le, menjünk be biciklizni Budapestre? Hát nem. Szerda reggel elmegyünk megint edzeni,
papírokat szerdán beadjuk, és mehetünk haza, és akkor tök jól, tartalmasan eltöltöttünk egy hetet. Nem az, hogy káromkodok szerdáig, mire lerakok, meg hazamegyek, és még ott is a család azt fogja hallgatni, hogy mit káromkodok. Minek? Ugyan már. Aztól nem leszel előrébb, akkor ne káromkodj. Ha meg káromkodsz, akkor meg ne csináld. Igen, egyszerű. Fogd meg, menjél haza egy gyárba, ne aggódjál, délután 4 órakor haza fognak engedni, és akkor érdegélsz. Itt pedig betekerjük. Tényleg jól lenne elmenni futni, csak kérdés, hogy a kamiont ott tudom-e hagyni. Na, ezt mindjárt meglátjuk. Azért, mert most nincs olyan meleg, tudod, 21 fok van, és mintha itt lenne egy, így van, egy folyó mellett vagyunk. Hát ott van lent, és ott van mellette végig az ösvény. De szép lesz. Na, mindjárt kiderül. Hát a főnököm csak nem szól érte. A tulajdonos. Na? Sörgyár, nem? Legjobb helyre jövünk. No. Parkolni már sajnos nagyon nem lehet. Én erre gondolnék, de ez nem? Nem. Talán ez itt. Ez se, az se. Hány szám van neki megadó? Itt ez a 2 volt, de jó, hogy vannak mögöttünk 4. Jó. Az a Befit. Kötösszük az elakadási jelzőt. Én erre az épületre gondoltam volna itt balra, de ha nem az, akkor jobb helyen. Ide én betolok, meg is kérdeztem. Tehát igen, itt ez a ilyen szervíz, vagy valami ilyesmi lesz az. Azt mondja, hogy ez itt végig az egész az, viszont nem tudja, hogy hol van az áruátvétel. Mondom, jó, köszönjük szépen. Tehát akkor a következő a szituáció. Megnézzük, hogy van-e itt valami kiírva. Tehát ez az egész itt végig. Végig az. Aha, akkor ilyen autós iskola lehet ez, vagy valami ilyesmi. Tehát ilyen szervíz. Hát ide bemennék kamionnal. Cufárt, fűr. Na figyelj, én azt mondom neked. Mondjuk itt így. Ledobom a szekeret és megkérdezem. Végeztem is a lerakodással. Egész pontosan 15 perc alatt. Bementem az épületbe. Kellett keresni egy ilyen karbantartót, és akkor kijött ide targoncával, úgyhogy gyorsan leszettük. Na most itt akkor megkezdhetjük szépen a bundeszezést felfelé. Hát egyszer megyünk egy B úton, utána pedig egy ST nevezetű úton fogunk menni. Jó, ez pedig az átállónk 119 km. Van előttünk egy kisebb, hát torlódás, egy pár perces. Ez 2 óra 26 percre mutatja. Na, akkor startoljunk, haladhatunk felfelé. Sokat gondolkoztam azon, hogy erről beszéljek nektek, de mivel szeretitek a pozitív látásmódomat hallgatni, így úgy gondoltam erről is muszáj vagyok beszélni, hogy én hogyan dolgozom fel édesanyámnak a halálát, hiszen ugye nem láthattok nagyon összetörve. Hogy miért van ez? Természetesen ez is a pozitív látásmód, a pozitív gondolkodásnak az eredménye. Tehát édesanyám rákos beteg volt, decemberben tudtuk meg, hogy ő beteg. Szerencsére az utolsó pillanatig nagyon jól tartotta magát, tehát nem fogyott, meg volt a 3 kemoterápia, és ugye jött neki egy ilyen 10 órás műtét, amikor így felnyitnak és kiműtik belőled a daganatokat.
és ez meg is történt, de viszont a műtét után aztán 2 nappal lett neki egy gyulladás, és lényegében ebbe ő belehalt. Hogy lehet ezt pozitívan felfogni, anyádnak a halálát? Hát először is úgy, hogy nem a rosszat látod meg. Tehát ha csak azt kezd el sóvárogni, hogy miért nem élt még 1 évet, miért nem élt még 2 évet, akkor ezt folytathatnánk reggelig, mert úgyis az ember gyarló, mindig a soha nem elég, ugye? Tehát mikor mondod azt, amikor elég, amikor már úgy kell könyörögni, hogy meghalljon, vagy éppen már leélte teljesen az életét, már 90 évesen, már öntudatlan? Érted? Tehát utolsó percig fit volt, dolgozott, egy nagyon karrierista ember volt, hát honnan is örökölhettem ezt a tulajdonságokat. Nagyon jól főzött, kegyetlen jól főzött, na nem diétásan, de nagyon jól főzött. Nagyon-nagyon jó ízvilága volt, én véleményem szerint ezt én örököltem tőle. És egy szerető családja volt. Én pedig elmondhatom, hogy egy olyan édesanyám lehetett, akitől nagyon sokat tudtam tanulni, nagyon jól gondolkodott, becsületes volt, tisztességes volt, nagyon szerette az állatokat, és ez bennem él tovább. Én ezt tovább tudom majd adni azoknak, akár most, mint nektek. Tehát innentől kezdve boldog vagyok, hogy egyáltalán ilyen anyám lehetett, hiszen most mondhatnám azt is, hogy hány embernek olyan anyja van, hogy alkoholista, drogos, üti, veri a gyerekét, kötözködik, kicsapongó, érted? Tehát lehetett volna ilyen is, de nem ilyen volt. Tehát összeteszem a 2 kezem, hogy ilyen anyám lehetett. Összeteszem a 2 kezem, hogy nem úgy kellett bemenni hozzá a kórházba, hogy ott vegetál és kérni az isteneket, hogy vegyétek el az életét, csak halljon meg, csak ne szenvedjen, nem így történt. Az utolsó percig a saját lábán ment be a kórházba, nagyon jól tartotta magát, ezért is tudtuk egyébként titokban tartani, ugye nem tudta a család egyébként, tehát csak mi tudtuk, egy pár ember tudta. Sokan nem akarták elhinni, hogy ne, hát most beszéltem vele. Hát igen, mert nem látszódott rajta, tudod? Ennyire erős volt. És én ezeket látom meg. Hogy most figyelj, a halál az egy olyan dolog, hogy az jön. Amikor te megszülettél, az el van könyvelve, hogy te meg fogsz halni. Ez az egy, amit tutira biztos. Mindnek halunk. Én is, te is. Persze itt az, hogy hogyan, az nagyon nem mindegy. Vagy mennyi idő alatt halsz meg, milyen fiatalon, és így tovább. Oké. De nézd, én azt látom, hogy neki egy szép élete volt. Jó családja, felnevelte a gyerekeit, tanított minket. Hát ezt látom meg. És boldogság van, amikor belegondolok, hogy de jó, hogy nekem ilyen anyám lehetett. Hát erre emlékszek. Nem arra, hogy miért nincs velem, meg hol vagy anyám. Mindig, még egyszer mondom, ezt lehetne reggelig folytatni, hogy bárcsak velem lenne még. De nincs. Akkor maradjon meg az, ami megvan. Ez pedig, hogy ő egy ilyen ember volt. Hát ez az elfogadás. Én szerintem ne hibáztasd az isteneket, az embereket, mert saját magadat fogod vele tönkretenni. Menned kell tovább az életben. Ugye kevesen tudjátok, de decemberben én felmondtam a Transzkónánál, akkor kiderült ez a betegség, hazajöttem. A Transzkóna nagyon partner volt benne, másnap már mentem is hazafelé, és a Scaniát ugye én vissza is mondtam. Mert hát ugye nem tudtuk, hogy mi lesz ennek az egész dolognak a vége, és kérdeztem tőle ott a kocsiba, hogy utána mi legyen ezzel a Scaniával. Tudta ő nagyon jó, hogy én ezt nagyon szeretném, hiszen nagyon sokat dolgoztam ezért, hogy ez így legyen. És azt mondta, kérdezte, hogy te mit szeretnél igazából? Szeretnéd ezt a kamiont? Hát mondtam, utár minden vágyam. Hát te is tudod, mondom, hogy ezzel tudnék kiteljesedni. Hát akkor csináld! Hát bármi fog történni, hát nem tudsz ellene mit tenni. Az élet fog menni tovább. Ha meghalok, akkor az élet megy tovább. Megerősített benne, hogy igen, ő mellettem van, és ezt csinálni kell. És az élet az így működik. Én is azt szeretném, most gondold végig, te ha meghalnál, te mit szeretnél? Az, hogy ott nyafogjanak a rokonaid, a családod, hogy ott sírjon a sírod mellett, hogy hol vagy, meg mit csinálsz? Figyelj, menjetek tovább a büdös francba, én ezt mondanám, ordítanék, menjél már! Éljél ember, éljél boldogan, örülj neki, hogy ha szerettél, akkor örülj neki, hogy voltam, vagy ismertél, vagy most tudsz hozzám szólni, menjél tovább a picsába, ember, érted? Nekem ne sírjál, ne nyafogjál, menjél, gyászolj meg, azt eredj a vizébe, érted? Ennyi, körülbelül, én ilyen vagyok, nem kell siránkozni, attól jobb lesz, visszajövök, nem, akkor meg menjél tovább, ilyen egyszerű, oké? És bennem ez van.
A szívemben ott van, innentől kezdve mennünk kell tovább, meg kell élni az életünket, fel kell nevelni, ha lesz gyerek, akkor fel kell nevelni, családdal foglalkozni kell, harcolni kell, küzdeni kell az elemekkel, hogy kibírjuk, jó legyen választási lehetőségünk, és tegyük össze a két kezünket, ha ilyen emberek vehetnek minket körbe, mint amilyen édesanyám volt. Hát srácok, én ezt így tudom felfogni, és így tudom megélni. Úgyhogy szomorúság van bennem, persze, hogy nincs az, aki most ilyenkor már mindig megkérdezte, tudod, hogy mit főzzek valamit, de utána diétázok. Jó van már, most addig nem kell diétázni. Na, jó, főzzél valam. Érted? Ez hiányzik, de hát még egyszer, ott van be szívemben, majd hazamegyek, és akkor főzök én, amit tőle tanultam. Ó, itt az ipari park, nagyszerű. Milyen tök jó, látod ez hogy el van választva? Falu, ipari park. Átsétálsz, melózó. És azt mondja, az első, amit nézek mindig, ugye az a parkolási lehetőség. Bár szerintem messze vagyunk az A3-astól. Attól függ, honnan veszük azt a messzét. Hát messze. Úgyhogy nem fogsz ide kijönni. Geverbe Park. Ide jövünk. Na igen, itt már meg lehet állni. Ez már jó. Lehet menni futkározni. Nézzük csak. 8 szám kell nekünk. Biomasse. Ez a Jung. Ott van. Röbe. Jó. Akkor behatolunk. Jobb helyen. Nem lehet bent fordulni? Hát másképp úgy sem tudunk bemenni, úgyhogy akkor behatolunk, oké. Jó, és megjöttünk ide is, gyorsan lemotyolok, és akkor meglátjuk utána, hogy félreállok itt ebbe az ipari parkba. Először is szusszanunk, kávézunk, és akkor meglátjuk, eldöntöm ezt a futkározást, hogy mi legyen, hogy legyen. Na, következő a történés, tehát kivettem itt egy pihenőt, 30 percet kellett, hogy álljak. Hát megnéztem, itt nem igazán jó itt ez a környék most így futásra. Nagyon kicsik az erdők. Figyelj, 38 fok van. Érted? Tehát most azért ezt így nem vállalom be. Régen, amikor edzett az ember, azt mondja, jó, egy 5 km belemegy, figyelj, nem. Ez így most nagyon kemény, ez a nyafogás része volt, úgyhogy megnéztem ezt a kis falut, ott nincs bent étterem, úgyhogy stornó. Na most viszont a következő a probléma, ugye kellene ezt a kenőcsöt megvenni, hát nem találok gyógyszertárat, legalábbis itt a közelben. Műholdas képen keresem ugye ezt is, hol lehet megállni, sajnos itt sehol nincs. Elsétáltam volna, de nincs probléma. Az ott fog kezdődni, hogy fogom megállni. Itt semmi esély. Hát az úton nem fogom hagyni a kamiont. Busz megálló az ugye necces, mert ha jön a busz, mondjuk én nem szívesen zárnám el az útját. Most tudom én, hogy 5 perc, csak az 5 percben, ha jönnek. Ott se ír. Fú, hallod, 1,7 km kinéztem, hogy volt vagy 4.
Hát de jó, az egész város gyógyszertárból fog állni, kinyúlsz. És csak az a kék ház ott, annak itt a tetején lenne egy ilyen valami korona, vagy valami ilyesmi. Figyeled? Nem, az egy bank. Ott van, látod? Az a betűt. Ott van alul. Na figyelj. No, oké, tehát ott a gyógyszertár az adott. Hogy belazulunk. Beirut, hier halten. Nagyon jó. Nagyon jó. Hát gondoljuk az életünket. Hát itt a lámpánál nem. Itt ilyen fordulásra, ívre nem fog felállni. Nézzük. Kicsit beljebb gurulunk. Mit ad? Nem sok mindent. Ott volt alatt egy kocsi. Figyelj, kiférnek tőlünk, én azt mondom, most én ide fel fogok állni, ennyi. Ennyi a mama, ide így elálljuk. Nem ülnek a kocsikba, úgyhogy gyorsba ezt én így megoldom. Így. Én úgy gondoltam, hogy én ezt most így megoldom. Jó, na hát persze, hogy ilyenkor van a probléma, nem tudtam kifizetni a bankkártyával, mert nem tudom, kérdezi, hogy rendes hitelkártyát vagy bankkártyát, nem bankkártyával, most fizettem vele. Hát azt mondja, hogy nem tudja. Jó, mindegy, úgyhogy el kellett menni oda a bankban, jó, úgy ment egy bankautomat, és akkor levettem róla pénzt. Na figyelj, tehát ez az a kenőcs. Diklo Ratioparm Schmerzgel, oké? Tehát ezt az egyik kollégám ajánlotta izületi problémára, és faterom annyira dicsér, úgyhogy vettem neki 4-et. Hát 15 000 forint volt így ez a 4, de hát ha kell, akkor kell, ugye? Na, tehát startolhatunk. Szerencsére probléma így nem volt, itt megálltunk. Úgyhogy go away on the road again. Beálltam ide egy benzinkútra lecsobbanni. Hát komolyan mondom. Ezzel le vagyok nyűgözve. Tehát egyszerűen az a kedvesség, tudod, amikor találkozok egy nézővel, most ne úgy értsd, hogy minden egyes néző, vagy aki már látta a videóimat, az most minden egyes videómat látja, hanem az, ahogy megismertek, és odajöttök, és az a boldogság, az a pozitív energia, ami bennetek van, nem. Tehát egyszerűen nem tudok szóhoz se jutni. Bementem, Gábor itt dolgozik, és meghívott egy vacsorára. Hát én köpni ilyen nem tudtam egyébként, tehát annyira fura ez nekem, tudod. Én úgy gondolom, hogy én nem teszek semmi olyan extrát, amit hát adom, amit tudok, és az, amit ti vissza akartok adni, az már hihetetlen egyébként. Úgyhogy hát nagyon jó érzés egyébként, tényleg nagyon jó érzés. Úgyhogy ez nagyon jól esett. Egyébként nagyon sokszor, amikor találkozok veletek, tehát rettenetes, ahogy rátok van írva az a boldogság, illetve az a pozitív dolog, ahogy tudjátok mondani, hogy mennyit kaptatok. Hát ugyanezt adjátok ti is igazából vissza, erre mondják, amit adsz, azt kapod. Úgyhogy ennek én nagyon tudok örülni. Illetve nagyon sokan írjátok, hogy azóta másképp gondoltok a kamionosokra. Nagyon sok nem kamionos néz, de azt tudjátok, hogy nagyon sokan, sok embernek megváltozott azóta a véleménye a kamionosokról. Én örülök neki, hogyha pozitív irányba tudtam billenteni a mérleget, és már talán ti is belátjátok, hogy nem, tehát attól, hogy most itt egy kamionos, az nem feltétlenül azt jelenti, hogy ő egy rossz ember. Van ugyanúgy hülye, ugyanúgy, hogy van BMW-sben hülye, van jó is, tehát nem lehet általánosítani. Olyanok, amilyenek a kamionosok, de tök jó, hogy sokan átgondolják ezeket a dolgokat. No, menjünk akkor befelé, és 104 kilométerre van Győr. Na most én Győrbe egyelőre még továbbra is úgy gondolom, hogy nem fogok elmenni, egyébként a Körtefa utca, oda kellene menni. Tehát én azt gondolom, elmegyek az outlet környékére, szétnézek, mi a helyzet ott, ha ott nem megy, akkor hát esetleg
Mosonmagyaróvár. Nem nagyon akarok beállni ilyen autóhofba. Nem, most ne értsetek félre, nem az, hogy nem állok a kamionosok közé, hanem jobb szeretek úgy egy kis csendes ipari park, elmegyek futni, csobbanok utána még egyet a pótkocsin, ugye most itt meg volt a főzuhanyzás, és utána este már csak egy ilyen átmosdás és kész. És akkor holnapra kezdhetjük a napot. Na, ezt meglátjuk. Hát hihetetlen, hogy előttem soha nincs senki. Hazafelé ilyenkor kevesen jönnek, mindenki kifele jön. Hétfőn kevés ember megy hazafelé. Na hát ez van. Úgyhogy itt széjjel nézünk, hogy mit osztanak itt először is. Jó lenne egy hűvös, illetve még most úgy sem megyek futni, mert ülepedjen egy picit a vacsi. Addig neteznék. Hát ez nem olyan, mint a német. Németből olyan szépen meg lehet állni mögötte. Hát ide be meg így, mint itt a srác. El lehet vegyülni. Aha, hogy ő beesett, úgy tesz, mintha rakodásra jött volna. Aha. Most figyelj. Figyelj, akár be is jöhet a dolog. Időben elmegyek. Nincs itt senki. Hát, hogy van-e itt biztonságőr? Ez jó kérdés. Amúgy nem szokott lenni. Hát hol oda jön? Megnézzük, hogy van-e privát. Nincs kérő semmi privát. Nézzük csak meg. Na, figyelj. Ne szól senkinek. Beállunk oda a srác mögé. A reggel eltoljuk innen a biciklit. Abba az oldalban megállni tilos. Akkor ledobjuk ide a szekeret. Ausgenommen LKW. Hol látod? Megállni tilos, kivétel LKW. Jó. Ugye beállunk ide a lengyel srác mögé. Szerintem. Így. És akkor itt így lehéderlünk. Már innen látszik a kamion az autópályán. De szerintem az itt egy zárt hely, kamerázott. Na látod, lehet itt minden, csak okosan kell csinálni. Hogy vannak körülni az XXL-nél, hogy én azt bemutatom a technológiát. Hát kinyúlsz, hallod? Itt a Fertőtó. Hát én most izélem össze magam. Sok sofőr ott szokott héderelni a határon, ha itt a Fertőtő 6 kilométerre. Hát kinyúlsz. Szerintem itt a videó után le lesz zárva még a jó ég is, mert kamionhegyek fognak állni. Hát figyelj, itt ér a hétvége. Látod, én ezt kérdeztem egyik videóban, nehogy azt, hogy én trollkodok, de beáll valaki ugye Hegyeshalomnál, és ott aszalódik a parkolóba. Megáll itt, de hogy nézem műholdas képen egyébként elég sok helyen lehetne itt parkolni. Szét kell nézni, van egy ilyen Betriebsgebiet Prédum. Egy ilyen bevásárló központ, elvileg ott meg lehetne állni. Kamion nem látok, csak személyautót, úgyhogy lehet, hogy le van zárva valamivel a bejárat. Ezt meg kellene nézni. Na de figyelj, innen fogod bicajjal egész hétvégig lencsobbansz a Fertőtónál. Hát kinyúlsz, hallod? Ez beáll oda izébe, Hegyeshalomhoz a csofat parkolóba, hát beizélek. Na figyelj, akkor tudod mit csináljunk? Mivel tele van a pocak, hagyjuk a francba már a futást, vegyük át a futózoknit, és takarítsuk le magunkat a Fertőtóhoz. És akkor megnézzük, jó? Oda-vissza 12 km, az gyors gyaloglásba az, hogy pont jó is lesz. Éjszakára, akkor itt Hedermaghent megcsináljuk, és akkor lemegyünk ide. Figyelj, Segelhafen West. Ezt becélozzuk. Hát egy műholdas képről nem néz valami túl jól ki a dolog, de megnézzük, és akkor hát ezt megmondom nektek. Itt a szántóföldön keresztül, mint ahogy paraszt nagyapáink tették, megindulok. Na, próbálom nektek dokumentálni, hogy merre is megyek. Tehát itt ez a főadút, azt figyeltem ki. Tehát nem itt kell menni a körpörgőből egyenesen, hanem ide kicsattogsz. Jó, és akkor itt ezen szépen magányosan el tudsz itt jönni. És akkor hát nem egészen egyenesen oda-visz, ez jó. Jó, de hogyha nagyon tutira akarsz menni, akkor átmész oda. És ezt néztem ki, látod, hogyha ide bejössz kamionnal, ezen az úton szerintem meg tudsz állni. Most meg kellene nézni, hogy itt van nézd csak itt egy beugró, itt van két beugró ebből. Ha hát nappal szemben vagyunk, hiszen nekem itt van rögtön kettő. Ketten vagytok kamionnal, itt tudtok is állni. És akkor a WC, ugye ott van a benzinkút a túloldalon, ott tudtok állni, vagy ott tudtok elmenni WC-re, mielőtt ezt is megkérdezni valaki. No, viszont ez futásra, bicajozásra alkalmas plác. Na figyelj, utca végén elfordultam jobbra, és ezen az úton találtam magam. Ha visszanéztek,
ott van, tehát nincs messze. Viszont ott ugye egyenesebben tudsz jönni a főúton, ha ott állsz meg a bevásárlónál. És akkor itt az a lényeg, hogy a következő eltérőnél balra be kell menni, és itt valahogy ilyen cikcakba kell átvágni ott a házak között, mert különben ki kell menni a főútig. Úgyhogy mindjárt átvágunk valahogy be balra. Rendben, tehát télágazás, elfordultunk jobbra, és első utca, itt behatolunk balra. Tehát eddig nem bonyolult, igaz? És itt az lenne a lényege, hogy itt hát elvileg úgy tudsz valahogy átmenni, hogy én nézegettem, hogy valahogy itt a házak között el kell osonni. Ennyi igazából a trükk benne. És most látszik is a fertőtó, nézd csak! Ott van a házak mögött. Királyság. Na, tehát ennyire van, úgyhogy nagyjából most vagyunk szerintem. Hát még félúton nem, de mindjárt ott vagyunk. Na hát ugye ez nincs úgy képülve, mint a Balaton, de viszont a naplemente az nagyon szép. És akkor igazából ennyi. Ennyit a történés. Hát itt van egy ilyen strandrész, úgyhogy ha le akartak ide jönni, hát inkább itt egy hétvégén, én úgy gondolom. És csak tök frankó, van valami belépődíj, úgyhogy most nem hatolok ide be, de nézd, szerintem homokos a partja, mindjárt megnézzük, jó? És hát ki van itt írva, hogy mennyi a odagró, és akkor ide ki tudtak jönni, és akkor ez itt a vége elvileg. Van fagyizó, olyan kisebb bárok, na és hát ez lenne itt akkor a tó, és a tó vége az igazából valahol ott van Magyarország. Ugye erre van így a naplementés rész, és hát nézzétek srácok, én úgy gondolom célszerű, érdemes ide lejönni, döntsétek el ti, látjátok még egy ilyen 9-es, 11-es pihenőben is, főleg bicajja még könnyebb. 9 óra elmúlt, megmondhatok az őszintén, nagyon fáj a talpam. Hát az, amikor kiesnek ezek a kilométerek, hát olyan 14 kilométer lesz az így összbe. Figyelj, én ajánlom mindenkinek, snasz volt, snasz volt, de viszont nagyon jó testmozgás volt éjszakára, nagyon jó a levegő, és odáig a Vörösig megyünk. Jó reggelt, 10 óra 35 percet álltam itt a cégnél, és akkor startolhatunk. Megmosakodtam, majd a Hugót feltöltöttem. Ugye a Hugó az a magyar útdíj fizető kütyű, nekem egy S550-es van, reggel felcsaktottam az oldalára, megnéztem mennyi pénz van rajta, 10 000 forint volt, úgyhogy pattintottam rá 30 000 forintot még. Azt kell róla tudjad egyébként röviden tömören, hogy 3 LED van rajta, 2 kéken világít most, és egy pedig villog, egy pirosan, az pedig ugye az, hogy tölt. 12 voltba be van dugva, ne felejtsd el bedugni. Ennyi a hátránya mondjuk azzal szemben, aki direktben köti, mert ugye, hogy ha elfelejtett bedugni, akkor az szép bírság lesz. Ezzel nem értek egyet egyébként, hogy ilyen horribilis bírságokat kell szabni Magyarországon. Miért van ez, halad, olyan, mint a Svájcban lennél? De komolyan, tehát nincs arányban a fizetéssel a bírság. Hát figyelj, Németországban valamit elnézel, mész tahográf vagy tókolek nélkül, 100 euró. Hallod, baráti? Oké, hát nem fog földhöz vágni, elnéztem. Érted, 100 euró, rendben. De akkor ilyen 150 000 forintokról beszélünk, hát ne vicceljünk már. Hát de komolyan mit képzelnek magukról, de nem? Tehát kinek a fizetéséhez mérték ezeket a zsetomokat? Meg elromlik, és azt mondják, hogy sorry, nem a mi problémánk. Ez a tipikus ilyen Anglia. Magyarország az nagyon ilyen nyugati felfogású egyébként. Igen, Svájc-angol keveredése. Svájci szabályokkal, angol leszarom stílussal, román fizetéssel. Hát igen, végül is igen. Az utóbbin kellene javítani, és akkor nem lenne probléma. Na itt kimegyünk ezen a kihajtón, Vámos-Szabadi, a 112-es kihajtó. Ez érdekes, hogy pár emberrel, akivel én beszélgettem, ez nem tűnt fel. Akkor megkérdezed, hogy hanyas kijáró jön. Fú, hát ő nem tudja. Hát de mondom, hanyas kilométernél vagy? Hát a 100-asnál. Mondom, hát akkor a 100 környéki kijárószám következik. Tehát ugye Magyarországon nem úgy van, mint Németországban, hogy sorszámban vannak a kihajtók, hanem ahanyas kilométer kőnél jársz, 112-es, az azt jelenti, hogy 112 kilométerre vagy ugye Budapesttől, akkor ott tartasz. Ennyi igazából, tehát ez a magyar rendszer. Ugye Németországban az úgy van, hogy sorba 1, 2, 3, 4, stb. Jó, na tehát itt elhaladunk, és hát nagyon kíváncsiak erre a mai napra. Szép jó reggelt kívánok! Nagyon sokan villogtok, hallod? Nagyon sokan villogtok, hát igyekszem mindenkinek vissza köszöngetni nektek. Jó, mert ti látjátok, hogy én jövök én szemből, én nem tudhatom, hogy most ki az, aki köszönni
szeretne, de szép jó reggelt kívánok mindenkinek, így a távolból is. Szóval, hogy nem tudom, mi legyen ezzel a harmadik céggel, hogy legyen. Tehát odaérek délben, te mit csinálnál? Üljek ott 24 órát, menjek el Budapestre, az, hogy Csömörről bemenni. Ugye most a biciklit elvileg én ma megkapom. Ugye? Tehát fogunk tesztelni a jövőben egy összecsukható bicajt. Itt a fő lényege az lenne, hogy én a sofőröket, aki erre vevő, annak olyan tippeket adjak, hogy ki tudjon mozdulni a kamionból. Ugye az egyik probléma az a bicajja, hogy nem tudod eltárolni. Nekem is ez volt a problémám. Na most erre egy összecsukható bicikli, ami árból, hát az ilyen 200 000 forint, ez a Ternnek a biciklije, tehát Tern. Na most meg fogjuk nézni. Van neki ilyen kiskerekű, nagykerekű, az is lehet, hogy elmegyünk hozzá majd egy szalomba, és akkor megnézzük, hogy mik vannak. Gondolkoztam rolleren. Én fel is vettem a kapcsolatot egy céggel, de azt mondták, hogy már befejezték a gyártást, gondolom, nem értem meg, pedig én régen gondolkoztam, hogy az egy jó dolog lehet, mert ugye figyelj, 10 kg összehajtod, beteszed oda, és el tudsz jutni vele nagy távolságokra. Speciál mondjuk nekem nem a távolság a lényeg, hanem az, hogy edzek, és közben élvezzem a tájat. Gondolkoztam a görkorcsiján, de az a helyzet, hogy én rohadtul nem tudok korcsijázni. Gyanítom, akkor görkorcsijázni se tudok. Pedig nagyon jól lehet haladni. Képzeljétek, minap Angliába a hétvégéztem. Melegítek befelé, és áll mellettem egy ilyen two-win feliratú, tehát ez a duplázható, mint ahogy nekünk is vannak a pótkocsik, ilyen duplázható szintű pótkocsi, és látom, hogy mereven néz a csávó. Olyan szinte, amikor belefeledkezel, hogy valakit nézel, tudod. Az már kicsit kezd kellemetlen lenni, de mindegy. Bemelegítettem, elmentem futni. Mire visszajöttem, képzétek, már át volt töltözve, és görkorcsia és a kezében ez a két bolt, tudod, hogy még löki is majd magát. Baromi jó, de az annyira tetszik, amikor látsz másokat, és hogy na, lehet így élni, oké. Egy idősebb fazon volt, lengyel, tök királyság. Nagyon kevés sofőrrel találkoztam egyébként eddig, aki így elment sportolni. Nagyon kevéssel. Nyugatival? Szerintem egyetlen sem. Tehát ilyen német, meg ilyen sem nulla. Angol, ugyan az a nulla osztva 100-zal. Inkább így a lengyel, azt hiszem egy csevel találkoztam már, magyarokat azt látom Facebookon, hogy egyre többen küldik, ha nem is úgy a sportot, de akkor a túrázást. Jó dolog ez. Még picit pár embernek változtatnia kell fejben, hogy ne féljen otthagyni a kamiont. Ugye most felmerül benned a kérdés, hogy tegnap, ugye most tényleg fogom és otthagyom a kamiont. Figyelj, gondold végig logikusan. Ha itt vagyok, és ki akarnak rabolni, mi a franc fogja őket meggátolni? Én nem fogom hagyni, hogy engem pofán lőjenek. Végyed akkor. Ennyi. A másik, hogy a fülke. Mit fél csak a fülkébe? Van bent egy 2,5 éves gamer laptop, ami oké, hogy egykori ára volt 400 000 forint, tehát még nem is olyan veszélyes sok. De mostani ára, eladási ára mondjuk barátok között 80 000 forint. Hú, nagyot szakított. A másik, hogy van benne egy drón. Mert a kamera mondjuk nálam volt, papírok nálam vannak. Na most a drón eladási ára megint 200 000 forint. Hű, hallott 280 000 forintért. Na most én ezért szegezzem, tehát nekem az én életem 280 000 forintot ér, mert én erre vigyázok. Hát vidd magaddal. Tehát engem érdekel már. Tehát én emiatt nem fogok feladni az életemet 280 000 forintért. Érted, mit mondok? De hát aki neki esik egy beriasztózott, lezárt kamionnak 280 000 forint, az meg is érdemli a sorsát, de komolyan. Na mindegy. Ez van, hogy én így gondolkodok. És nekünk meg kell érkezni. Na, csak nézem, hogy milyen parkolási lehetőségek vannak. Ugye sokan panaszkodtuk arra, hogy itt nem úgy van a parkolás. Nem tudom, például ide ehhez a céghez kapásból itt jobbra. Ugye ez az Audi terminál. Szóval simán beállnék. Szerintem itt a kutya nem fog hozzád odajönni este, hogy te itt mit akarsz. Hát itt hogy lehetne elmenni, mondjuk így szaladgálni? Hát az jó kérdés. Hát ilyen helyeken én nem. Az ki van zárva. Hát az nem egy régi ipari park így ránézésre.
Megnéztem Google-ön, de nem írja, hogy hány órakor nyit. Annyira meg fel nem akartam őket hívni, hogy mikor nyitnak. Ugye, annyira azért nem sietek. Ha minden kötél szakad, akkor is figyelj, elintézem a bicajt, utána meg videókat fogok szerkeszteni. Nem fogom szétverni a kormányt. Úgyhogy a stressz az még ráér. Gyere, Waberers! Ja, arra mész. Almafa utca. No. Nekünk körtefa kell. Milyen fákról nevezték itt el, hallod? Azon gondolkoztam, hogy fogok bejelentkezni. Úgy megszoktam tőled ezt a németül vagy angolul jelentkezek be, hogy magyarul nem is tudom, hogy illik, hogy jó reggelt kívánok, van 4 palettám az önök számára. Fú, tényleg nem tudom. Mi a szokás, kell ide bakancs vagy mellény? Hát mellényt felveszem. Ne tűnjek úgy, aki most jött ki a jászolból, érted? No. Spinex balra. Hát én erre gondolnék, pedig itt erre. Aha, nyitva van. Nagyszerű. Van egy Gebrüder is. Legalábbis jól gondolom. Aha, itt van. Az. Ó, Waberers szemerei. Van itt minden finomság itt egyben. No. Azt mondja import. És akkor hogy van itt? Ide van egy őr. Remélem nem hajt el a véreresbe, hogy hát minek jöttél rá. Nyílik. Hát ezt így kell fogadni az embert. Oda illik menni? Jó reggelt. Azért megkérdezzük, hogy mit mond. No, végeztem a lerakodással. 7 óra van. Rá kellett tegyem a rámpára. Leszettek be, nem lehetett menni. Kérdeztem a raklapcserét. Azt mondták, nem szoktunk cserélni. Jó, rendben. Akkor ne cseréljünk. És erre mutatja. Hát menjünk erre. A másik is erre ment, akkor megyünk mi is erre. Navigáció is erre akarja. Hát menjünk. Na most a következő az kérlek szépen Biatorbágy, ahol mi 104 km, tehát 8-25-re ott vagyunk. Tehát kezded érezni a dolgot, az is 4 paletta. Utána elmegyünk Gyálra. Levámolunk, tehát jól sejtettem én olyan, ha erős túlzással is, de délre le leszek vámolva. Na és akkor a vámon majd látom, hogy mennyi idő, hogy van a papírozás. Meg is érkeztem Biatorbágyra, itt van egy kisebb Jamboree, de egyébként semmi extra. Ugye a Tomi az mutatja, úgyhogy itt egy pár száz méteres, hát ilyen összejövetel van. És a következő kijárón el is hagyjuk a terepet, és gyorsan ledobáljuk a 4 palettánkat, és utána akkor megyünk át Gyálra vámolni. Mit meg keresem, hogy itt a magnumokat, hallod, itt van bent millió egy. Videózni jó lenne. Igen, mert ott kergetek egy olyan magnumot, ami úgy rendben van, egyben van, konferenciafülkés. Szeretném levideózni. Ha valakinek van, jelentkezzen már, és úgy gondolja, hogy szívesen megmutatná. Na, itt a biztonsági srác leszólított. Én azt hittem, hogy azért jön ki, hogy megismertetődöd. Mert szokták ismerni a céget, hogy gondolom a transzkónásra szoktak ide járni, vágod? És nem csak mondja, hogy nézi a videókat. Ja, én azért jöttél, hogy ide kell jöjjek. Azt mondja, hogy lejjebb van az Engelmeyer. Mondom, jó. Nem, akkor ez így oké. Hát ez ilyen. Mennyire ismernek meg nagyon? Nagyon egyébként, ezt én sem hittem volna, hogy ennyire. A csávókán bezárod az ajtót, mert szerintem befordulok, akkor leviszem az ajtódat, vagy hát nem tudom mi a rendszer.
Mit ír ki? Területen kamerás megfigyelés működik. Igen, és hogy megyünk ide be? Csak beengednek, nem? Nem kellett volna egyből rám fordulni szerinted? Hát nem érje ki, hogy először jelentkezzi a paraszt. Biztonsági őr, hát itt nem úgy tűnik, mintha lenne valaki. De el vagyok én szokva ezektől a dolgoktól, bocsánat a mikrofont, tehát azt mondta, hogy igen, kint kellett volna parkolni. Na jó. Ne haragudj, nekem ez... Nem kezdem el izélni. Szidni most itt Magyarországot, de figyelj, máskor odamész, ki van egyértelműen írva egy táblára, hogy sofőrként parkolsz, és iroda, ugye? Tudod, én nem tudok kiszokni mindent a kis ujjamból, én fordulok rá, megyek be, hogyha én úgy gondoltam, akkor hogy valami nyílik egyből. Na mindegy, jó! Végeztem a lerakóval, hát 1 óra 13 percet vett igénybe, itt vagyok a nulláson, egyel beljebb jövünk. Tehát 4 paletta 1 óra hossza. Nézd, én szerintem sok embernek emiatt van utálata a gyűjtőáruval szemben. Mert igen, tehát hogyha ilyen helyekre mész, ahol így megvárakoztatnak tényleg 4 palettát, az más esetben 5 perc. Vagy adnak egy békát, tedd le oda majd, oké, papír itt van, szia, majd se vagy. Tehát külföldön hallod, így tolod le. Hát láttad, Németországban 3 helyet hogy leraktunk, délbe, úgyhogy meg se szakadtunk. Ennyi. Én így szoktam lerakodni ezeket a 10-15 helyeket, és nagyon ritka, hogy beakadok. Na mindegy, tehát ne legyen ilyen előítéleted ezzel kapcsolatosan, véleményem szerint. Na másik, képzeljétek el, hogy jön a srác papírral, mondja, hogy hát ez az övé, meg az övé. De mondom, az a 2 is ám a tiéd, mert 4 van, mondom, az előtte lévő az már a következő lerakó. Azt mondja, nem, az nem az övé. Hát képzeljétek, rajta van egy ilyen Berlin környéki áru, kinyúlsz. Berlin környéki. Hát hívtam a céget, hogy ez mi? Nem, mondom, jó, hát akkor most döntsétek el. Viszont nem maradhat rajta, mert a következő leszedőn nem szednek le árut, hogyha van mögöttük valami, kinyúlsz. Ezek a izék, ezek a megoldások, te. Na jó van. Úgyhogy el kell menni a Petrányihoz, ő egy alvállalkozó nálunk, és ott letesszük ezt a 2 palettát. Aki rakott ezt a pótkocsit, az elnézte. Én úgy vagyok ezzel, figyelj, aki dolgozik, az néha hibázik, bum, oké. Meg kell oldani, letesszük és ennyi. Na lássuk ezt a vámolósdit, hogy ez hogyan fog működni. Elvileg, remélhetőleg frankon. Legalábbis bízom benne. Itt az M5-ös mellett van egy ilyen hát Prologis Park, és akkor azon belül megyünk a Geodishoz. Igen. És meglátjuk, hogy tényleg így van-e. Mert van rajta még egy ilyen elérhetőség, illetve van telefonszám is, de hát csak megtaláljuk, gyál. Mert ez a Bilk logisztika van rajta, de az visszában, itt a Soroksári úton van, ahol ugye van a konvoj. Hát, tehát mondom, nem oda megyek, hát ha egyszer gyál van megadva, a Soroksár nem gyál. Bár nekem egyébként teszem hozzá, amikor Budapestről beszélek, én úgy Cuzánmen. Tehát nekem ez Budapest. Az is Budapest, az is Budapest. A belső is Budapest, a külső is Budapest. Hát én vidékről ez az ember, én szerintem így nézi. Behajtani tilos. Hopi Hungária, ez nem. No, ott van a végében, látod a Geodisnak a jelét? Na, az a sarki. És hol van ide kiírva ez a izé? Meg mindig ezen vagyok fennakadva. Prologis. Ott a végében van. Aha. Jó, akkor csak az ott a Prologis. Oké. Vágom. Nincs itt semmi, nincs itt. A navigáció nem is tud utcát. Egyébként tényleg nincsen megadva semmi. Elvileg? Nem mindegy. Úgy várnám, tudod, az, hogy előbb jelentkez a portán. Jó, hát én bemegyek, hát én nem tudom, most lehet én vagyok hülyát kivenni, hogy stop, akkor megkérdezzük. Jó.
Fényképezni tilos, srácok, eddig jöttetek velem. Végeztem a vámolással, és akkor mehetek lefelé Dabasra. Hát sajnos ezzel is elment másfél óra a vámmal. Na most az a helyzet, hogy beszélgettem itt egy sráccal, ő megy Oroszba, és kérdezte, hogy hova megyek lerakodni. Hát mondom, a Procter & Gamble. Az azt mondja, rossz híre van, mert az leállt. A teljes gyár leállt, elektromos hiba van, és nem tudnak se lerakodni, se felrakodni. Mondom, ez szép. Mondom, ez jó lesz. És semmit nem tudsz, se az, hogy mikorra kellett érkezned, semmit nem tudsz lekérdezni, bejelentkezni. Ez jó lesz. Pont erre vágytam még az utolsó napon, meg hogy hazajöjjek Magyarországra, meg ilyen hülyeséggel kell legyen szórakozni, hallod. Na jó van, hát ez így szokott lenni. Úgyhogy bár ő azt mondta, hogy ne menjek szerinte oda, hanem maradjak ebbe a Prologis parkba, mert ott tudok parkolni. Nyugodtan, ott le tudok parkolni, bár azt mondja, nem őrzött, de el tudok lenni. És akkor onnan viszont ugye lesz már biciklim délutánra, át tudok biciklizni a pálya túloldalára, ott pedig a benzinkút WC-nek, mert itt nincs. Ennyi. Vagy oda megyek a Porosba, a mocsokba, viszont legalább ott van Osan, Decathlon, és akkor el tudok legalább nézelődni. Illetve azt mondja, hogy ott a Hév nem messze, és akkor be tudok menni Budapestre. Na ezen még agyalok, menjünk Dabasra, még az 26 km, és meglátjuk. Szokásos utolsó 5 km, és akkor kifigyeljük ezt a helyet, ott az Osan, és amögé fogunk menni. Hát ahogy hallottam, ugye tehát toj-toj WC van, úgyhogy jobb hiány akkor a szokásos módon átmegyünk a bevásárlóba, és ott tudjuk ezt megoldani, ha probléma van. Hát zuhanyozni, ugye tegnap zuhanyoztam, de tudunk ugye a pótkocsin, az nem gond. Hát csak szedjen le. Hát ha. Ha nem, akkor pedig hát megyek sétálni. Mit tudsz ugye kezdeni magaddal? Ezen kimegyünk, kis tartsa. Na, hogy van itt ez? Tehát bemegyünk valahogy az Osan mögé. Jó kis szórakozási lehetőség, mehetsz bevásárlóközpontba. Hát igen. Osan? Hát figyelj, én szeretem. Jobban, mint a Tesco-t. A Tesco-ban, amit hiányolok nagyon, az az, hogy olyan unszimpatikus. Valahogy úgy eléd lökik az árut, nesze egyet. Tehát kb. Így. Ha voltál már kint Carrefour, egy olasz, egy francia, hallod, eladja, el tudja adni a termékét, mert úgy kínálja. Olyanok a színek, tehát figyelj, én úgy látom legalábbis, hogy figyel arra, hogy vannak pakolva az áruk, még van megvágva, van egy kis kóstoló, milyennek a színek, milyennek a fények, stb. Na, hát Tesco-ba betettek ki a salgópolcokat, azt nesze neked egyet. Tehát kb. Nekem így ez jön le. Nincs kedvem vásárolni. És az Osan az mondjuk nekem nem ilyen, az úgy szimpatikusabb, az se üti a nyugati mércét, közel se, de még úgy hagyjad. Ugye itt felhívta a kolléga a figyelmemet, hogy az Osannál ne parkoljak, illetve egyszerűen olvastam egy Facebook bejegyzést, hogy talán büntetnek érte. De hogy kell? Micsoda? A navigációt nagyon benéztem, mert itt le akart vinni. Most ide akkor bejöttünk ám, és ide nem ide kellett volna. Hogy? Mit csinál ez? Mit csinálsz te? És csak ott van. Procter & Gamble Higinet Kft. Hogy? Aha, itt. Aha, jó. Na, végre tábla. Na, ez az, amit hiány. Ugye, hogy mennyire megkönnyít az ember dolgát? Hát most nem is tudom, mit csinálnék magammal. Itt van. Okay. Tier Parking. Higinet. Te navigációhoz itt képzeld, itt levitt volna valahogy a hídról. Jó van, leugratok. Hát alapból itt nyugaton is simán leparkolnék. Csak az nem Magyarország, mert nem ismerem. Ez mi ez a fülből, mi a franc mánia egyébként az embernek, hogy lóg a fülükbe ez a fülhallgató.
Ez headset? Vagy zenét hallgat? Nem jön le. Vagy én nem telefonálok. Páran már kérdeztétek, hogy megadnám a telefonszámot, hát nem, de elárulom nektek, hogy én senkivel nem beszélek telefonon. Ha nem fogod elhinni, eltűnt a Proctor engemből van. Én még a feleségemmel sem beszélek telefonon. Mert nem, én WhatsAppon szoktam, üzengetünk, és akkor tudsz reagálni, amikor reagálsz, érted? Vagy videóban, vagy bárhogy. Nekem így szimpatikusabb, én senkivel nem beszélek telefonon. Hát csak erre gondolok, hogy viszont tudom, hogy vannak emberek, akik órákat elbírnak pofázni telefonon, hallod? Ja, és itt egyből át tudok baktatni. Hát, nagyon nem kell magam megerőltetni. Hát itt van egy pár kamion, ahhoz képest nem sok. Hát ez egy szép halál. Inkább állnék ide. Kivéve áruszállítás. Aha. Megérkeztél, Laci. Itt kell bemenni? Nem. Itt teltházban. Édes Istenem. Na jó, hát figyelj. Főleg, ha nem lesz hely. Ez nagyon úgy tűnik, hogy nem lesz hely, akkor hogy lesz valami? Hát szerintem itt nincs hely. Aha, azok már villog, fasza. Nincs hely. Na menjél? Hova mész? Goma. Az jó. Akkor ez nem volt vicc. Alapon. Gyerekek, itt az utcán is végigparkolnak, hallod? Pedig én betolok ide. Én nem mondó vagyok. Hát ezt néztem itt ki, de ott az úgy nem jó, itt nagyon nagy tócsa van. Valahogy ilyen fordulás irányon vagyunk. Na most légy okos, hát abban a tócsában én nem állok bele. Én egyszer akadtam így el. Megértél? Európa a világ egyik legnagyobb cégéhez, szégyen szemre, ez vár itt téged.